Karácsony közeledtével elérkezik a kolindálás időszaka is, mely egy román karácsonyi népszokás. Az ünnepen házról házra járó, felnőtt férfiakból álló csapatok karácsonyi kántálását hívják így. A Román Nemzetiségű Önkormányzat szervezésében Pocsajban megtartott kolindálásra minden évben ellátogat Temes megyei román testvértelepülésünk, Tomesti kis csapata. Az utcákon hangos dobszóval és énekekkel végigvonuló kolindálók a görögkatolikus templomba vonultak, ahol elsőként Barát Gábor görögkatolikus parókus köszöntötte őket és a megjelenteket. Nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit idei kolindáláson. Tavaly még nagyon új volt nekem minden. Idén már mondom, hogy másodjára talán már minden érthetőbbé válik. Kívánom mindenkinek, hogy az idei karácsony valóban készülettel teljen. Sok szeretettel köszöntöm a polgármester urat és a tisztelt jelenlévőket, a kedves meghívott vendégeket. Kívánom mindenkinek karácsonyi készület, hogy valóban olyanná váljon, amilyet megálmodtunk, amilyennek gyermekként megszerettük és megkedveltük. De salutăm cu mult drag pe toți cei prezenți, mai ales pe oaspeții noștri. Pentru mine anul trecut a fost foarte nou, că dânsul atunci a fost prima dată aici la Pocei. Acum sunteți altfel așteptați din partea dânsului, că atunci nu știa la ce să aștepte. Și vă dorim la toți petrecere plăcută, Crăciun fericit. Mulțumim părintelui, mulțumim domnului primar, mulțumim domnului viceprimar care sunt aici în biserică. Köszönjük a tisztelendő úrnak, köszönjük a polgármester úrnak, polgármester helyettes úrnak, akit látom, hogy itt vannak ők is. Vă mulțumim tuturor fraților noștri, că fiind în frățiți, noi vă considerăm frații noștri. Mivel testvértelepülés vagyunk, testvéreinknek tekintjük a helyeket, és mindenkit szeretettel üdvözlünk. Mulțumesc domnul Grosu, care a făcut ca pe anul acesta ajutorul dânsului să ajungem. Și avem un oaspete anul acesta, pe doamna Adela Popa, șef de serviciu a Consiliului Județean Timiș pe linie de cultură, învățământ și minorități naționale. Itt köszöntenek, nem az a lényeg. Most egy megkülönböztetett szeretettel elhoztuk a mi főnökünket, a megyei, Temes megyei önkormányzatnak a kulturális vezetője, igazgatói hivatal vezetője, mint olyan, aki a kultúrával, a sporttal, a vallással, tehát minden hozzátartozik. Örülök, hogy eljöttem. Și în numele nostru, care suntem aici prezenți, a copiilor, a băilor care au venit la dumneavoastră, a domnului primar, viceprimar și a locuitorilor comunei Tomești, a fraților dumneavoastră, vă dorim un an nou fericit și sărbători fericite și ne-a dat Dumnezeu și la anul viitor să putem veni din nou la dumneavoastră. A csoportunk nevében, a jelenlevő táncosok nevében szeretettel üdvözlünk mindenkit, és üdvözletünket szeretnénk átadni a polgármesterünk és a polgármester helyettesünk nevében, és az ők és a saját nevünkben kellemes ünnepeket és boldog új évet kívánnánk minden pocsaiknak. A kántálók előtt a Kikelet és a Mesevár óvoda gyermekei léptek fel karácsonyi műsor összeállítással. Az általános iskola énekkarának tagjai Győrki Adina tanárnő felkészítésével adventi énekeket adtak elő román nyelven, sőt a nyugdíjas klub tagjai is felléptek különböző dalokkal. Annyi tojásuk legyen, mint éjjel a csillag.
Lucernica, így volt Tojának a csúcsa. A Lucerna híres napja, a napot rövidre szabja. Téli megdörgés, meg lesz a jó termés. Zöld karácsony rossz, fehér húsvétot hoz. Jánosnak a borús, a termés igen dús. Lucernap és 13, szerencsére én nem játszom. Kajával én föl nem kelek, tűt a kezembe se veszek. Asszony népség, kora reggel, a házamban nem vizitel. Ha férfi jön először, áldja meg az Isten ötször. Lucca, Lucca, kikot, kikot, garabonya kettő, három, a pálinkát várok. Ha nem adtok szalonnát, elvágom a gerendát, ha nem adtok közvét, elviszem a bőssét. Lucca, Lucca, kikot, kikot, garabonya kettő, három, száraz költék várok. Majd meglátom, mit adtok, amit adtok, megveszem, magdál is nem megveszem. Luca mondta, menjünk el, boldogságot nyerjünk el, boldogságot elnyerjünk, boldog lesz az életünk. Szeretetben, egészségben, legyen részed egész évben. Légy szerencsés, vidám, boldog, felejtsd el a bunkatúrót. Kezdődjön hát egy új élet, legyen békén, boldog élet. Yeah.
mennek irányba, kezdek. Panácska másik kezed. Thank you.
Căciuncă fie ni s-a născut, un fiu mi s-a dat și domnia va fi pe umărul lui. Thank you.
Galile, tale, Doamne Dumnezeule. Ora!
adj erre karácsony idegen. Harangcsendül, énekrendül, messze zomba hála ének. Az én kedves kis falunkban karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel fogok földre imádkozni. Az én kedves kis falunkban a messiás boldogságot szokott hozni. A templomban hosszú sorba indulnak el ifjak, lélek. Az én kedves kis falunkban hálát adnak a magasság Istenének. Mintha itt lenn a Nagyisten szent kegyelme, súrna, szállna. Az én kedves kis falunkban minden szívben csak szeretet lakik máma. Bántja lelkem a nagyváros durva zaja, de jó volna ünnepelni odahaza. De jó volna tiszta szív, úgy, mint régen, pohászkodni. De jó volna megnyugodni. De jó volna mindent elfeledni. De jó volna játszadozó gyermek lenni. Igaz hittel, gyermek szívvel a világgal kivékülni. Szeretetben üdvözülni. Ha ez a székrege igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra. Ez a gyarló ember. Ember lenne újra. Talizmánya lenne a szomorú útra. Golgota nem volna ez a földi élet, egy erő kapna át a nagy mindenségen. Nem volna más vallás, nem volna csak annyi. Imádni Istent és egymást szeretni. Karácsonyi reggel, ha kalomra válna, igazi boldogság szállna a világra. Békesség, földön az ember.
gyertya. A gyertya fénylik, világít, hogy hánynak nem tud róla. Jónak, rossznak világít, a gyertya azt se tudja. Éj, mert ez a rendeltetése, szolgálja az életet, betölti csendben hivatását, aztán feledésbe megy. Külsején nincs semmi szépség, de felér annyi széttel, amíg másoknak fényt sugároz, addig önmaga égel. Legyek én gyertya, csendes eszköz, szolgálja az égi fénynek, s hogyha Isten úgy akarja, ne tudjam kiért, s kikért éget. De világít csak tüntelen, még csak tart a földi létem, aztán, mint a leégett gyertyát, felejtsék el, hogy értük égtem. Testvértelepülésünk Tomesti kis csapata fiatal román férfiakból állt, a kolindálás során karácsonyi dalokat énekeltek, felelemlítették kántálási szokásukat, hal a templom előtt eljárták táncukat is. Lord.
A mestiek fellépésük is táncok után hangos dobszóval, énekszóval végigvonultak az utcákon, a napközi ebédlőjéhez, ahol vacsorával kínálták őket.